Sziasztok! Üdvözlök mindenkit nagy szeretettel a Bookkeeping Podcast újabb epizódjában. A Zsoldos Zsuzsa a vendégünk, az adótanoda.hu weboldalnak az alapítója, tulajdonosa, a szerkesztője, okleveles adószakértő, adótanácsadó, majdnem 10 évnyi NAVOS tapasztalattal a háta mögött a ZZZ Adótanoda Kft. Ügyvezetője. Nagy szeretettel köszöntelek itt. Köszönöm szépen, sziasztok! Szia! Képzeld, kicsit készültem erre a beszélgetésre, és megnéztem az adótanoda.hu-t, és ahogy böngésztem a képeket, találtam rólad egy fotót, ahol Robert Kiyosakinak a Gazdag Papa, Szegény Papa című a könyvével ülsz, és egyrészt én magam is olvastam a könyvet, és nagyon-nagyon-nagyon szerettem, sőt az előző epizódjában a podcastünknek fel is hoztam a könyvelőnknek, Szekeres Balázsnak, akivel beszélgettünk, hogy mi volt az egyik felfedezésem, vagy ahogy itt beszélgettünk veled az elején, aha élményem a könyvolvasása közben. És az nagyon megtetszett, mint különbség a magánszemély és a vállalkozás között. Ugye a magánszemély az keresi a jövedelmét, leadózza, aztán költ, ehhez képest a vállalkozás pedig jövedelmet realizál, az abból levonja a költségeit, és végül a nyereség után adózik. És ugye ez teljesen eltérő dinamikákat hoz be. Amikor ezt így elmondtam, Balázsnak azt mondta, hogy hát ez talán egy kicsit pontatlan, de hogy nagyságrendileg erről van szó. Hogy neked volt kedvenc aha momentumod ebből a könyvből? Nagyon sok. Anyukám azt tanította, hogy nem firkálunk a könyvbe. Na most én ezt megszegtem, és ceruzával húzogattam alá, hogy tényleg ez is. Igen, amit mondasz, hogy az alkalmazott és a vállalkozó közötti különbség nagyon nagy. És az a baj, hogy aki egyéni vállalkozó lesz, az alkalmazottként kezd el gondolkozni. És ez nem jó. Tehát van háromféle gondolkozási mód, az alkalmazotti, az egyéni vállalkozói és a társas vállalkozói. Mind a háromban másképp kell gondolkozni. Az alkalmazott, ugye, ahogy mondtad, megkapja a fizetését, levonják belőle a kötelezettségeket, és jó napot kívánok, a maradék pénzt elkölti. Az egyéni vállalkozónál pedig egy kicsit más a helyzet, mert ott azt mondja, hogy kapom a pénzt, rögtön elköltöm. Na, ez nem teljesen szabályos. Van két vállalkozási forma, ahol megoldható ez, de a társas vállalkozók és a költségelszámolós, személyi jövedelemadós adózóknál ez nem szabályos. Nagyon jól tudjuk, navosok is tudják, mindenki tudja, hogy ez nem így van, mindenki hozzányúl ahhoz a pénzhez, aztán évvégén, amikor beadja a bevallást, akkor szívja a fogát, hogy úristen, ezt is be kell fizetni, azt is be kell fizetni, amint mondtad, hogy a vállalkozói nyereségadót be kell fizetni. Tehát ez nagyon nehéz feldolgozni azoknak az embereknek, akik alkalmazotti életből mennek át. Azt szoktam mondani, hogy a kata meg az általányadózás ebből a szempontból tényleg jó, mert befizetted az 50 000 forintot, vagy befizetted a kötelező járulékokat, és jó napot kívánok, a többi kisebb-nagyobb módszerrel a tiéd. Tehát ugye ott van a kamarai tagdíj, a helyi iparűzési adó, erre azért érdemes félretenni, de egyébként minden a tiéd. Tehát azt mondod, hogy azon túl, hogy van egy feladathalmaz, vagy egy megérteni való abból, hogy valaki vállalkozóként kezd el tevékenykedni, van ennek ugye egy adminisztratív számviteli része, és ezen kívül az egészhez kapcsolódik egy ilyen gondolkodásmód, vagy mindsetbeli váltás, amit mindenképpen, és ez nagyon nehéz. És ezt a saját tapasztalatom is, mert én világéletemben alkalmazott voltam ugye 2020-ig, és akkor 2020-ban, most lesz 4 éves az adótanoda, és nagyon nehéz volt azt felfognom, hogy ez a pénz az enyém. Én katásként kezdtem, és ezt akkor elkölthetem. Az első évben nagyon ráfáztam, mert volt egy nagyon jó fizetésem a NAV-nál, kiléptem a NAV-tól, mindenki mondta, hogy igen, jövök hozzád, jó, minden jó lesz. Az első évben nem értem el az 1 millió forintos bevételt, és mellette fizettem a főállású katást. Nagyon nehéz volt az a rész, túléltük, és utána úgy jöttek ki a lépések, hogy ugye 22-ben volt az a nagy változás, amiről majd biztos beszélünk, és akkor megjött a várva várt fellendülésem, olyannyira, hogy 2023-ban már lépnem kellett, mert nem akartam áfás lenni az egyéni vállalkozásomban, és nagyon sokáig a Kft-ben is úgy gondolkoztam, hogy mint egy egyéni vállalkozó. Azt tudtam, hogy nem vehetek ki, meg tudom, hogy nem vehetek ki a Kft-ből, de az, hogy most én hogyan rendezzem a soraimat a Kft-be, és hogyan rendezem az egyéni vállalkozóba,
nagyon nehéz, és még most is tanulom. Amúgy, hogyha jól értem, te amúgy ilyen 3-1 Igen. vendégünk vagy, mert ugye voltál NAV-nál, tehát hatóságnál, amúgy alapvetően a könyvelőként, adótanácsadóként tevékenykedsz, és mindemellett amúgy egy vállalkozást is építesz, tehát vállalkozó is vagy. Tehát, hogy ezt a hármat így egy személyben látjuk. Igen, de ha kezdővállalkozót nézek, akkor ezt nem ajánlom. Tehát kezdővállalkozóként semmiképpen ne csináljon ilyet az ember. Szokták kérdezni, hogy hogyan kezdjék el a vállalkozást, és a hajam égnek áll, amikor azt mondja esetleg egy könyvelő, hogy alapítsál Kft-t, alapítsál BT-t. Nem. Erre a részre vissza fogunk térni. Azért fejeztem be a mondatot, igen. A Kiyosaki könyvből van amúgy olyan rész, vagy olyan idea, vagy elv, amit szívesen idézel, vagy azt gondolod, hogy a kezdővállalkozóknak sokat tud segíteni? Jó kérdés. Talán az, hogy gondolkozzál nagyban. Tehát nem az, hogy most mennyi a bevételed, hanem hogy azt a bevételt hogy fogod tudni megforgatni. Tehát nem az, hogy most veszel hogy mit fogsz venni a boltba, hanem hogy milyen nagyobb befektetést tudsz csinálni belőle. Ingatlan, vagy részvény, vagy ingatlan bérbeadás. Kiyosaki például az ingatlan bérbeadásából nagyon sok pénzt szerzett. Szuper. Amúgy az előző epizódban, nem tudom, hogy találkoztál-e az előző podcast adásunkkal, arról beszélgettünk, hogy a vállalkozás miben, hogyan működik másként, mint mondjuk egy magánszemély. Nagyon jó, hogy behoztad, hogy magánszemély, egyéni vállalkozó, társas vállalkozás, ugye ezek eltérő mechanizmusokon keresztül működnek, vagy eltérő jelleggel működnek. Nem is szeretnélek belerakni amúgy egy csőbe azzal kapcsolatban, hogy na, akkor hogyan kell ezeket kategorizálni. A mai adásnak az lenne a témája, hogy beszélgessünk róla, hogy hogyan tudjuk ezek közül a struktúrák közül megtalálni a megfelelőt, egyáltalán milyen struktúrák vannak, azokat hogyan különböztetjük meg, és milyen kérdéseket kell feltenni magunknak, vagy a könyvelőnek, a adótanácsadónak, mielőtt kiválasztjuk a számunkra megfelelőt. Úgyhogy ha lehet, kezdjünk onnan, hogy milyen vállalkozási és milyen adózási típusok léteznek. Már említettem, hogy van az egyéni vállalkozás, és van a céges. Ha kezdő vagy, tehát most jössz ki a multiból, vagy most jössz ki, bármilyen alkalmazásból, akkor alkalmazotti létből, akkor mindenképpen az egyéni vállalkozást tudom javasolni. Sőt, azt szoktam mondani, hogy a legjobb az, amikor munka mellett indítod el az egyéni vállalkozásodat, mert kisebb a rizikó. Viszont itt a katát akkor ugye nem fogod tudni alkalmazni, hogyha munka mellett csinálod. A vállalkozás csak akkor, amikor már beindult úgy az egyéni vállalkozásod, hogy érdemes mellette vagy helyette egy céget alapítani. Ahogy én is csináltam, nekem most párhuzamosan fut az egyéni vállalkozásom meg a cégem, és többek között azért, nem titok, ezt mások is így csinálják, hogy az egyéni vállalkozásomból sokkal könnyebben ki tudom szedni a pénzt, mint a cégemből. A cégnél viszont jobban szeretik az emberek, hogyha céggel kötnek szerződést, jobban jön ki a lépés. Emberek is, vagy vállalkozások szeretik jobban? Inkább a vállalkozások szeretik jobban. Épp ezért szokott felmerülni a kezdőknél, hogy akkor Kft-t alapítanak, vagy BT-t alapítanak. Nagyon nagy a felelősség. Ami még érdekes, hogy az egyéni vállalkozónál nagyon sokan el szokták felejteni azt, hogy teljes vagyonával felel az egyéni vállalkozó. Tehát, hogyha bármi gimbus csinál a vállalkozásában, akkor az komoly problémát okozhat. Tehát amikor azt mondod, hogy a saját vagyonával felel, elkövet valami szakmai vétséget? Szakmai vétség, kárt okoz, vagy nem fizeti be rendesen az adót, a járulékokat, mert itt azért keményen kell fizetni. És akkor ez azt jelenti, hogy gyakorlatilag végrehajtható, elvehető lesz a saját vagyona, autója, lakása, háza. Ilyenkor szoktam azt mondani, hogy ne legyen semmi a neveden. Ez az egyik lehetőség, gondolom, vagy ez az egyik ilyen védőpajzs, amivel mondjuk az ember tud dolgozni. A másik meg, ha jól értettem, meg tényleg az, hogy ahogy elindulsz kicsiben, ott jó és megfelelő az egyéni vállalkozási forma, és amikor átlépsz egy olyan bizonyos szintet, amikor már egy nagyobb pályán focizol, hogyha használtam ezt a hasonlatot,
akkor lesz majd célszerű átmenni egy céges formába. Igen. Szoktak, amikor volt ez a nagy kata mizéria, akkor volt egy ügyfelem, aki azt mondta, hogy neki van egy alvó Kft., és akkor katából kilép, és azt a Kft-jét felébreszti. Kérdeztem, hogy mennyi lesz a bevétele. Mondta, hogy mennyi. Mondtam, hogy kérdezem a Kft. Könyvelőjét is, hogy ő mit mond, én nem akarom befolyásolni, meg volt róla a véleményem, visszajött, azt mondta, hogy legyek általányadózó. Tehát megvan az, hogy nem feltétlenül egy Kft-t kell felébreszteni ehhez. Beszéltünk róla akkor, hogy van egyéni vállalkozó, vagy egyéni vállalkozási formák, és vannak céges vállalkozási formák. Mik az egyéni vállalkozási formák, hogy ezeket beszéljük végig? Jó, ami még nagyon fontos az egyéni vállalkozásnál, hogy az egyéni vállalkozást lehet szüneteltetni. Minimum 1 hónap, maximum 3 év. Sőt, van olyan ügyfelem, aki kibeugrál innen. Most idén egy kicsit ezt megszigorították, hogy nagyon ne ugráljon. Ez mit jelent, hogy megszigorították? Az, hogy ha például általányadózó, vagy sima SZIA-s, tehát költségelszámolásos, ugyanúgy, mint a katánál, hogyha egyetlen egy napot is aktív volt a vállalkozása, akkor egész hónapra meg kell fizetnie a járulékokat. Ez egy főállású egyéni vállalkozó. A mellékállású az más kategória, de ha főállású, akkor meg kell fizetni ezt a járulékot. Nem nagyon engedik ezt a kibeugrálást teljesen jogosan. Tehát ahogy említettem, van a kata, van az általányadózás, és a simának szoktam hívni, ezért hát ez így tudom a legjobban megfogalmazni. Egyébként a költségelszámolásos vállalkozói jövedelem szerint adózókról beszélünk, és megyünk visszafele. Oké. Amúgy, ha bárhol úgy érzed, hogy olyan szakzsargont használsz, amit amúgy bárki, aki amúgy le fog ülni egy könyvelővel, adótanácsadóval beszélni, és ugyanúgy hallani fogja, szerintem azt nem gond használd, aztán utána megbeszéljük, hogy annak mi a pontos azért jelentése, mondtam, hogy... és akkor így egy kicsit közelítjük a két világot. Így van, ezért is mondtam, hogy én így tudom a legjobban megfogalmazni, hogy sima SZIA-s. Nála az van, hogy költségeket kell gyűjtögetnie, költségszámlákat fog gyűjtögetni, és ezt év végén elszámolja, és fog fizetni vállalkozói személyi jövedelemadót, fog fizetni nyereségadót, nagyon sokat fog fizetni, ha nem tudja jól leköltségeltetni. Ez amúgy igazából lehet, hogy kicsit távolra ugrunk, de ez kicsit úgy működik, mintha egy kicsi cég lenne a magánszemély, gyűjt bevételeket, aztán a bevételekből szépen vonogatja a költségeket, és a maradék után fog adót fizetni. Pontosan. És akkor ez lényegében hasonlít egy céges működésre, annyi a különbség, hogy mivel egyéni vállalkozó, a pénz ugye az övé, az ő tulajdona lesz. Ebből kérdés. Volt egy vitám, egy ügyféllel bejött, és azt mondta, hogy ez az én pénzem. Aha. És mondtam, hogy egészen addig nem, amíg nem vallod be, nem zárod le az évet, addig nem a te pénzed. Világos, tehát itt az évzárásig nem használható elvileg magáncélra. Elvileg, és erre mondtam még az elején, hogy tudjuk, hogy hozzányúlnak, mert hát muszáj hozzányúlni, és évvégén, amikor be kell fizetni az adókat, akkor kicsit kellemetlenül fogja érezni magát. De ha félrerakja mondjuk a tervezett fizetendő adókat, akkor úgy... Helyjel közel. Igen, de hogyha jön egy ellenőrzés, akkor nem. Tehát elvileg nem használhatja, gyakorlatilag használják. És ez akkor kicsit ilyen kimondatlan szabály, vagy iratlan... Hogy nem használhatja? Nem, bocsánat, az, hogy használja, ez ilyen általánosan megtűrt és elfogadott gyakorlat, mert látják, hogy ez de nem szabályos. Képes, de amúgy igen, a törvény betűje szerint nem szabályos. Így van. Világos? Ugye ez ez a sima költségelszámolás. Továbbra is fontos, hogy mi mindig egyéni vállalkozókról beszélünk, csak hasonlítottuk a céghez. Viszont a felelősség ugyanúgy korlátlan az egyéni vállalkozónál. Természetesen, igen. Minden egyéni vállalkozónál korlátlan. Világos? Utána jön az általányadózás. Ez egy sokaknak új, de ez már nagyon régi ez a forma. 2022. szeptember 1-ével azért, nem, január 1-ével egy kicsit ezen változtattak, már lehet, hogy érezték, hogy ebből lesz valami. És könnyítettek 3 költség elszámolás van, nincsen az, hogy most nyugdíjas vagy nem nyugdíjas, mert előtte volt, 2022. január 1 előtt volt, most az van, hogy 3 költségelszámolás, jövedelem, és ezt szerint kell besorolni. Majd erről szerintem később egy kicsit beszélgetünk.
És itt már azért kicsit úgy működik, mint a volt Katánál, itt a költségszámlákat azt szokták mondani a vállalkozók, hogy nem fogják gyűjtögetni. De gyűjtögessék. Azért kell gyűjtögetni, mert ha bármi történik, kiesik az általányadózásból, mert mondjuk nem adott nyugtát, és ezért kizárják, vagy átlépi a keretet az általányadózásnak, akkor megint csak kiesik az általányadózás alól. alól. Tudod mondani, hogy az általányadózásnak a mechanikája micsoda? Ezt hogy gondolod, mire gondolsz, hogy... Arra gondolok, amikor azt mondjuk, hogy általányadó, Igen? ez az én megértésem szerint, ezt majd pontosítsál, ha szükséges. Azt jelenti, hogy kapok 100 egységnyi bevételt, Értem. és úgy teszünk, mintha az általányadó kulcsának megfelelő mennyiségű költségünk merült volna fel. Így van. Ezt legegyszerűbben úgy szoktam elmagyarázni, hogy 100 egység, és akkor ugye van a 60-40%-os, a 20-80 és a 10-90%-os sáv. A legtöbben a 60-40-ben vannak benne, ami azt jelenti, hogy a 100 egységnek a 40%-a költség, arról nem kér a NAV semmilyen elszámolást, és a 60 egység után van a járulékfizetési kötelezettség és a személyi jövedelemadó fizetési kötelezettség. Ezt egy kicsit még bonyolítjuk a 2023. január 1-től, kicsit bonyolították, nem, egyszerűsítették. És a lényeg az, hogy a járulékokat, amikor kifizeted, akkor utána ez már a te pénzed, a maradék. Ha átléped a határt, ezt a jövedelemmentes határt, ami idén 2024-ben 2.668.000 forint a 60-40%-osoknak, akkor bevételi határ. Nagyon fontos. Azért fontos, mert ennek a 60%-a az 1.600.800 forint. És eddig nem kell fizetnie egy főállású egyéni vállalkozónak személyi jövedelemadót, másodállású egyéni vállalkozónak járulékot sem kell eddig fizetnie. Mert hogy a járulékokat a főállásában megfizetik. Viszont, hogyha ezt az összeget átlépi, ugye az 1.600.800 forint az a jövedelem, ha ezt átlépi, akkor utána azt szoktam mondani, hogy a bevétel, tehát a 2.668.000 forint a bevételünk. Ezt átlépte, akkor van 100.000 forint bevétele. Annak a 30%-át tegye félre. Körülbelül annyi fog bemenni állambácsinak. Ezt ki fogja számolni vagy a könyvelő, vagy a szoftver, amit ő használ, mert nem a könyvelő, hanem ugye az egyéni vállalkozók úgy gondolják, hogy a szoftverek azok majd mindent megoldanak helyettük. Sok mindent megoldanak egyébként. Tehát ott kiszámolja, hogy mennyit kell befizetnie, negyed évente. Az általányadózó negyed évente fizeti idén a járulékokat. Azt szoktam mondani az ügyfeleimnek, hogy oké, döntsd el, negyed évente akarsz fizetni 300-400, akár 1 millió forintot, vagy havonta, amit mondok, azt befizeted, és nem fog fájni negyed év végén a buli. Tavalyi példa, az egyik ügyfelemnek elmondtam, hogy havonta fizessen, mert elég magas a bevétele. Egyik fülén be, másikon ki, és július 12-én mondtam, hogy hát akkor fizess be a júniusi bevételed összegét, mert hogy annyi lett a járulék negyed évre. Nem örült neki a nyár kellős közepén, közölte, hogy hangosabban kiabáljak vele, amikor nem fizeti be havonta. Azóta annyira rendesen befizeti tényleg havonta, hogy öröm nézni, mert nagyon fájt neki az több mint 1 millió forintot kell befizetnie. Ezt könnyítésnek szánt a kormányzat, nem jött be. Mármint amikor azt mondod, hogy a negyedéves fizetésnek a lehetőségét szánt a könnyítésbe, igen. Mert hogy ritkábban kell a bevajlásokkal bajlódni, viszont hogyha az ember nem követi ezt folyamatosan nyomon, akkor sokkal könnyebben fut bele abba, hogy egy nagyobb összeget kell fizetnie. Így van. Mutasd nekem egy magyar embert, aki tudatos. Illetve vannak, nem mondom. Próbálkozunk. Igen, de sajnos a tapasztalat azt mutatja, hogy nem. Tehát van, aki azt mondja, hogy 4 évente fog fizetni, én nem vitatkozom. És akkor ugye van a kata, amit nagyon megszigorítottak. Valahol igazuk van, ahol én nagyon félek, hogy az általányadó ugyanerre a sorsra fog jutni, mint a kata. Pontosan azért, mert ugye a munkáltatók szeretik kizavarni az embereket.
vállalkozónak, és beszámláznak a munkáltató felé. Tulajdonképpen a kata ezért bukott meg. Mert nagyon sokan úgy dolgoztak be vállalkozásnak, Így van. hogy nem tudom, 100 egységről, ha beszélünk, hogyha valaki alkalmazottként dolgozik, akkor ebből ő készhez kapott volna 50-et. Hát a 67%-a körülbelül 66 egész valamennyi. Tehát a 100 egységből 67 ezret Bocsánat, nem a kapott volna kész. bruttó mondom, hanem a munkáltatói. Ja. Tehát az képest az 50 Az jó, az jó, helyén igen, van. igen. Tehát, hogy körülbelül 100 egységet kifizet a munkáltató, és 50-et megkap a munkavállaló. Igen. És ugye ehhez képest a katában meg úgy nézett ki, hogy kifizet 100 egységet, a munkavállaló, aki már nem is munkavállaló, hanem vállalkozó, az adott helyzetben, igen, könnyű lett volna vékony jégre futni, ő minden hónapban befizette az 50 000 forintot, 25 vagy 50 000, és utána az összes maradékpénzt megtartotta. Ezt nagyon mondtad, ezt a munkáltatót, még napos koromban bejött egy úri ember, és közölte, hogy a munkáltatóm azt mondta, hogy, és akkor így megkérdeztem, na, akkor fussunk neki újból. A munkáltatóm arra kötelez, hogy nem, nincs munkáltatója. Egyenrangú. Tehát ezt azért nagyon elfelejtik a munkáltatók, akik kizavarják az alkalmazottat vállalkozónak. Ezt elfelejtik, hogy az egyéni vállalkozó akkor már nem az alkalmazottja lesz. Tehát a katánál volt az a 7 pont, hogy nem adhat neki utasítást, a saját eszközével kell dolgozni. Ez nagyon jó volt a katánál, és nagyon hiányolom, mert most nincs ez. És ez nagyon elfelejtik a munkáltatók. A munkáltatók egyfolytában azt mondják, hogy ugyanúgy adják az utasítást, ugyanúgy munkaidő szerint jár be a delikvens, és ez szabálytalan. Egy ellenőrzésnél ez bukta. Oké, mert hogy is néz ki most a kata? A kata az úgy néz ki, hogy ad egy főállásúnak kell lenni, ami azt jelenti, hogy heti 36 órás munkaviszonya nem lehet. Ha már 35 órás, akkor már lehet katás, mert akkor ő főállású egyéni vállalkozó lesz. Illetve nagyon fontos momentum az, hogy csak magánszemélynek számlázhat. És itt van a nagy bukta, hogy magánszemély. Nagyon sokan ugye, hogy alapítványnak kéne számlázni. Annak sem lehet? Nem. Alapítványnak sem, egyesületeknek sem, senkinek, csak és kizárólag magánszemélynek. A társasháznak is van adószáma. Aha. Az alapítványnak is van. Tehát akinek van adószáma, annak nem fog tudni kiadni számlát. Nem véletlenül mondták azt a katás fodrászok, meg a kozmetikusok, hogy ki is van írva, hogy ne kérjél számlát, nem kapsz. Úgyhogy ez egy nagyon nagy probléma. Ami még probléma, hogy a kismamák. Az egy külön kategória, mert ugye a kismama az elvileg fizetés nélkülin van. Ha fizetés nélkülin van, akkor ő a vállalkozásában főállású egyéni vállalkozónak fog minősülni. Tehát mert azokra a kismamákra gondolsz, akiknek amúgy van munkahelyük, csak igen. Éppen otthon vannak cseden, gyesen. Igen. A csed alatt senki nem dolgozhat. Okay. Illetve, ha dolgozhat, de akkor nem veheti fel a csedet. Aha. Ez az ő választása. Viszont a gyed mellett már lehet dolgozni. De főállású egyéni vállalkozónak fog minősülni. Vitatott, hogy lehet-e katás, vagy nem lehet katás. Elvileg. Azt mondod, hogy vitatott. Ez vitatott. Azt jelenti, hogy erre nincs egy hivatalos állásfoglalás? Van olyan navos igazgatóság, aki kapásból kivágja a kata alól, hogyha van neki egy munkahelye, mert hogy azt mondja, hogy neki van munkahelye. Viszont valaki azt mondja, hogy oké, nincs munkahelyed, nincs foglalkoztatással járó munkaviszonyod, biztosítási jogviszonyod, tehát lehetsz katás. És ahogy megszoktuk a NAV-nál, több igazgatóság melyik hogy gondolkozik. Ebben egyel vissza a tekerbe, hogy a kata adózásnak mi a lényege, vagy mi a fizetendő adó? 50 000 forint per hónap. Ugye a nagy változás előtt volt a 25 000 forintos másodállású, nincs másodállású katás, és a nyugdíjas sem lehet katás. Neki is 25 000 forintot kellett fizetnie, illetve volt az emelt kata 75 000 forint, az sincs most már, csak az 50 000 forint van.
Oké, tehát Katánál fixen fizetek minden hónapban 50 000 forintot. Igen, és nagyon vigyázok arra, hogy ha egyetlen egy napot is aktív volt a vállalkozásom, akkor be kell fizetnem az 50 000 forintot. Világos, de hogy, ha úgy döntök, hogy szorgos hangyaként egész évben dolgozok, akkor minden hónapban fizetem, ha pedig tücsökben adom elő ugyanezt, és mondjuk nyáron nem dolgozok, akkor van rá lehetőség, Így hogy van, arra a 3 szüneteltetésre. hónapra szüneteltessem, Így van. és akkor az adott évben 150 000 forinttal kevesebb adót fizetek, viszont azokban a hónapokban nem is számlázhatok. Nem számlázhatok, és csökken a keretem. Mert arról még nem beszéltünk, hogy havi keret az 1,5 millió forint. Ami nem azt jelenti, hogy minden hónapban 1,5 millióig lehet eljutni, mert lehet, hogy az egyik hónapban fél millió forintod volt a bevétel, a következő hónapban 3 millió forint volt. Összességében kell nézni, hogy 2024-ben 18 millió forint a kata határ. Ami ugye 12 volt nagyon sokáig, most 2023. január 1-től ez 18 millió forint. Nagy csapda, az a nagy csapda, hogy 12 millió forint az áfa keret. Aha. Tehát, hogyha valaki túllépi a 12 millió forintot egy adott évben, akkor azonnantól kezdve áfa kötelezett lesz. Bizony. Tehát minden számlára, amit kiállít, arra áfát kell fizetnie, aminek a mértéke Az 27%. 27%. De azért, ha jól belegondolok, azért magánembereknek nem nagyon adunk ki ilyen magas. Tehát nagyon ritka az, hogy ezt átlépjem bárki is. A katások, fodrász, kozmetikus, nem nagyon szoktam kapni nyugtát se. Aha. Tehát Pedig amúgy katásnál igazából nincs nagyon szorító érv az ellen, hogy ne adjam. hogy odaadja, Maximum mert 12 úgyis- millió forint. Igen, pontosan. Maximum annyi. Mindenképpen az 50 000 forintot ki kell fizetnie, tehát nem a bevétele után fizeti a kötelezettséget, hanem az, hogy havi 50 000 forintot be kell fizetnie. Tehát igazából fodrásznál, kozmetikusnál... Nem stb. szokták elérni. Nem szokták. Igen, tehát hogy aki 1 millió forint alatt van, annak igazából nincs nagyon veszíteni 1,5 valója. millió forint. A- Ja, az 1 millió, 12 Ez millió. áfa miatt Igen, mondom. igen. Szuper. Az áfáról szerintem fogunk beszélni később. Beszéljünk. Oké, rendben van. És akkor most gyakorlatilag azt néztük át, hogy milyen egyéni vállalkozói Igen. adózási formák vannak. Van a sima, ahogy mondtad, ami lényegében arról szól, hogy Költségelszámolás. pontosan a bevételekből levonom a költségeket, és a maradék után pedig adózok. Így van. Személyi jövedelemadót és TB-t és TB-t szocót. és szocót. Világos. Olyat tudunk mondani esetleg, így kvázi az összefoglalás, vagy így az egyes adózási formáknak az összefoglalása véget. Hogy itt körülbelül hova szokott kijönni az effektív adókulcs, hogy mennyi adót szoktak befizetni az emberek. Ez nagyon függ, gondolom, a A költségek. költségektől nagyon függ, meg hogy mennyit tud elszámolni kivétként, mennyi a befizetett szocó. Például most volt egy olyan ügyfelem, aki nem figyelt oda, hogy be kellene fizetni a szocót időben, nem tudom levonni költségként, és horribilis összeget kell befizetnie. Uh-huh. A vállalkozói jövedelem adó, az sosem tudom, hogy 15% vagy 9%, ezt mindig keverem, illetve van az osztalék a nyerességadó után, és fizetni kell adót. Világos, tehát És hogy a szocó meg 13%, de a szocót nem kell megfizetnie, a nyeresség után kell megfizetni a szocót, de van egy lehetőség, illetve egy mód, hogyha az összevont adó alapba tartozó jövedelem a mindenkori minimálbér 24-szerese, most nem tudom az összeget, de tavaly ugye 232 000 forint volt, annak a 24-szeresét eléri, akkor a fölött, hogyha van nyereségem, akkor nem kell fizetni szocót. további szocót. Aha. Igen. Ha nem, ha kevesebb a plafonnál, akkor a különbözetre meg kell fizetni a szocót, de a többire nem. Tehát ezt úgy szokták megcsinálni, hogy akkor 10 millió forint a nyerességem, azután a 13%-ot meg kéne fizetni, de van összevont adó alapba tartozó jövedelem, mert ügyesen csinálja, és ott megfizeti a szocót, és akkor a nyeressége után, a 10 milliós nyeressége után nem fizet. Világos. Beszéltünk az általányadózásról, ott arról, hogy mit jelent maga az, hogy általányadó,
és itt beszéltünk róla, hogy van az első 2,6 millió forint. 2.668.000 forint a 60 és 40%-os költséghányadnál. Tehát aki 60% jövedelem, 40% költségre van elszámolásra jogosult. Na, ez most szép mondat volt. Viszont ugye a lényeg az 1.600.800 forint a jövedelem, mert hogyha azt nézem, akkor a 80% költség, 20% jövedelemnél viszont 8 millió forint a bevétel, ami után nem kell vagy amíg nem kell fizetnie járulékot, és SZIA-t, hogyha másodállású, vagy ha meg főállású, akkor csak személyjövedelemadót. Illetve van a workshopos webshop. Én ezt mindig közel vagy, semmi gond. A webshoposoknál ott meg van a 90% költség és 10% jövedelem. Ott viszont 16 millió forint bevételig van az a mentesség. De ott is ugye a 16 milliónak a 10%-a az 1.600.800 forint. Olyan szép kerek számok. Jók ezek, igen. Meg gondolom, egy idő után azért beégnek. Meg, persze, csak még tanulom most is, hogy ezek után a járulékokat hogy kell kifizetni, de megtanuljuk év végére. Illetve a másik oldalon az egyéni vállalkozó, az mindig ezek közül a költség általány kategóriák közül mindig csak egybe tartozik. Csak egybe tartozhat, tehát hogyha idézőjelben a legrosszabb a 60-40%-os, a legjobb a webshopos, természetesen, a 80% költséghányadosba viszont nem mindenki tartozik, és hogyha valaki azzal kezd el dolgozni, tehát a fotósok szokták ezt választani, az építőiparosok, a szépségiparosok is ide tartoznak, tehát a kozmetikus, fodrász, de ők inkább katások, tehát hogyha mondjuk nem ebből a tevékenységéből adja a számlát, hanem mondjuk van egy tanácsadás is, akkor visszamenőlegesen repül a 60-40-be. Világos, mert ugye ennek az egész költség általánynak, vagy az általányadózásnak az alaplogikája, hogy a tevékenységi forma, vagy tevékenységi kör meghatározza azt, hogy abban az adott tevékenységi körben jellemzően mi szokott lenni a költségarány. És egy webshopról beszélünk, én tollakkal kereskedek, akkor a tollakat meg kell vennem, és utána a tollakat el tudom adni valamilyen nyereségszint mellett, ugye ebből... Úgyhogy nem ülsz hozzá, tehát nem raksz rá semmit, nem gravíroztatod semmi, akkor megveszed, eladod, akkor mehetsz a webshopba. Így van, és akkor gyakorlatilag itt azt feltételezi ez az adózási forma, hogy nekem 100 bevételre jut 90 költség. Igen. És ugyanez a logika, hogyha egyen lejjebb megyünk a 80-20-asoknál, hogy 80% vagy 100 egységnyi bevételre 80 egységnyi költség jut. Hát az építőiparosoknál is. Építőiparnál abszolút magától értetődő. Szépségiparban is gondolom, egy sok időt nem töltök szépségszabadokba, lehet, hogy ez látszik is, a krémek, eszközök, stb. Világos, a fotósoknál vajon miért? Ott is vannak olyan felszerelések, amiket így el tudsz számolni. Aha, kifejezetten akkor ugye a felszerelésekkel a fejben, igen. De hogy még egyszer ugye általányadóról beszélünk, tehát hogy nem kell semmivel konkrétan tételesen elszámolni. Így van, azt mondjuk, de a számlát gyűjtögetni kell. A számlát gyűjtögetni kell. Nagyon sokan azt mondják, hogy nem kell. Világos. Szuper. Szerintem átrágtuk az egyéni vállalkozási formákat, menjünk át a cégesre. Vagy van olyan, amit esetleg kihagytunk is hozzátennél? Nem. Oké. Cégformák és céges adózási formák. Céges adózási formákról is, meg cégekről. Jó, akkor BT, betéti társaság, Kft, részvénytársaság. A részvénytársaságot azt most hagyjuk. Pontosan. A BT-t meg a Kft-t szokták alapítani. Az mind a kettő olyan, hogy már kell hozzá ügyvéd. A BT-hez nem kell alaptőke, de a Kft-hez kell. 3 millió forintos jegyzettőke kell, nem kezdéskor, hanem meg van határozva, hogy mennyi időn belül kell berakni. Az első 2 évben. Az első 2 évben kell. Nem feltétlenül készpénzben kell ezt mérni, hanem apportként is beviheti az autóját, beviheti a számítógépét, lakását, mondjuk azt azért inkább ne, de van, aki azt veszi be. Szoftver nem szoktam például. Azt is, a szoftveret is, nagyobb értékű számítógépet, tehát ezeket így be lehet vinni apportként, és akkor megvan a jegyzettőke. Ha megvan a jegyzettőke, akkor már tud osztalékot fizetni saját magának,
a nyerességből, tehát ez ezért jó. Ezt gyakran szokták tőlünk amúgy kérdezni, hogy KFT-t szeretnék, de hogy nincs 3 millió forint. Az Kell, nem, hogy legyen 3 millió nem, forintom? Nem nem, szükséges. nem. Mennyi kell, hogy legyen? Én nullával kezdtem. Uh-huh. Alapot azt befizettem, talán 100 000 forintot, hogy azért valamivel mutassam, hogy elkezdtem, de nem fizettem be 1 milliót se. Tehát az alapot azt érdemes befizetni, meg ugye azt mondtam, hogy készpénzben fogom befizetni a székhelyszolgáltatómat, meg az ügyvédet készpénzzel fizettem ki, és akkor azt mondtam, hogy ezt már jegyzettőkében azt mondom, hogy befizettem ezt az összeget, és akkor úgy könyvelem el, hogy pénztárból kifizettem az ügyvédet, és már is növeltem a jegyzettőkémet. Világos? Oké, tehát hogy akár 0 forinttal is el lehet indítani a KFT-t. Jól tudom, ezzel van egy-két kivételes eset, amikor például apportból hozod be a jegyzettőkének legalább a felét. Meg van határozva, de nem tudom megmondani, hogy mennyi nem az összeg. Ebben most nem nem menjünk bele, de megmondható. Tehát azért legyen készpénz is. Nem, ha arra gondolsz, nem lehet minden, tehát kell valamelyik készpénznek lennie, nem lehet mindent apporttal rendezni. Oké. Van KFT, van BT. BT-t 0 forinttal, KFT-nek a jegyzettők elvárás az olyan 3 millió forint. Alap, hogy mindenképpen ügyvéddel kell megcsináltatni. Mind a kettő esetben. Mind a kettő esetben cégjegyzék kell. Amit elfelejtettem az egyéni vállalkozóknál mondani, bankszámla. Bankszámla nyitás az egyéni vállalkozónál nem kötelező, csak akkor, ha áfás. Cégnél akkor is, hogyha nem áfás, akkor is bankszámlát kell nyitni. A adószámot, ha megkaptuk, onnantól 15 napunk van, hogy a bankhoz elpattyogjunk, teljesen mindegy, hogy melyik bankhoz, és nyissunk egy bankszámlát. Ezután semmi teendőnk nincsen, mert a bank kötelezően lejelenti a nap felé. Úgyhogy... Azt nem úgy, hogy valaki hol szokott bankszámlát nyitni, ezt mi alapján hozza meg ezt a döntést maga a vállalkozó? Megnézi az internetet, hogy akkor most melyik ajánl jót, melyik ad ingyenesen, valamelyik ingyenes számlavezetési díjat mond egy évig, aztán utána jó, magas lesz. De váltogatható is, tehát, és nem muszáj egy bankszámlának lenni, lehet több is. Tehát ez változó, vagy hogy ki mit mond, melyik a jó. Egyéni vállalkozók szoktak bankszámlát nyitni, amúgy egyéni vállalkozásuk számára? Szoktak, nekem is van vállalkozói bankszámlám, de engem köteleztek a bankkártyás fizetés miatt. A bankkártyás fizetés sem feltétlenül muszáj, hogy legyen bankszámlám, vállalkozói bankszámlám, én ezt választottam. Értelek. És akkor a BT és a KFT kapcsán menjünk tovább, hogy mit jelent gyakorlatilag az alapításnál befizetendő költségeken. Ügyvédi kötelezettség bankszámláról beszéltünk. Mik még a jellemzője a BT-nek, a KFT-nek? Miben hasonlítanak, miben különböznek? Hát a BT ugye minimum 2 tulajdonosa van, beltag, kültag. Az egyéni vállalkozó ugye nem lehet beltag. Mert Mit jelent az, hogy beltag? A beltag az korlátlanul felelős mindenért. Általában ő szokott lenni az ügyvezető, de lehet a kültag is ügyvezető. A kültag az lehet egyéni vállalkozó is. Tehát úgy, hogy egyéni vállalkozás csinál magában, és utána pedig van neki egy BT-je, mert a feleségének van egy elképzelése, ketten kellenek hozzá, akkor ő szépen bemegy kültagnak. És a feleség akkor végigviszi ezt az egészet, ő lesz a főnök tulajdonképpen, és a többit azt meg intézik. Tehát itt 2 tulajdonosnak kell lennie. A KFT-nél ott lehet egyszemélyes KFT is. Nagyon sokan nem tudják, hogy egyszemélyes KFT is lehet. Több okból kifolyólag szokták mondani, hogy nem, a PTK-ra hivatkoznak, hogy a KFT, ugye a KFT tulajdonosa egyben ügyvezetője is, az hogy fogja a saját magát alkalmazni. Tehát itt ezen szoktak fönnakadni, simán. De alapvetően ezzel semmi gond nincsen. Létező dolog az egyszemélyes KFT. Igen. De örülök, mert több egyszemélyes KFT-t alapítottunk már. De akkor jól csináltátok. Bíztam benne. Na most az van, hogy a tulajdonosok, tehát ebben az esetben társas vállalkozónak hívjuk őket, nem egyéni vállalkozónak, hanem társas vállalkozóknak.
akik lehet úgy, hogy úgy vannak bejelentve, hogy társas vállalkozó, de lehet munkaviszonyos is, tehát munkaviszonyban is végezheti ezeket a feladatokat. Uh-huh. Úgy kell bejelenteni, hogy jó legyen, és ehhez kell már könyvelő. Rendben. A BT-nek és a Kft-nek mindenféleképpen van alkalmazottja? Nem. Lehet akár úgy, hogy 0 alkalmazottal működik. Oké. És ugye ami fontos különbség részben az alapításból származó, vagy az alapításnál előírt kötelezettségekkel összefüggésben, amire utaltál is a BT-nél, ugye, hogy az van egy beltag, akinek a felelőssége korlátlan az elvégzett tevékenységért, ebben hasonlít mondjuk egy egyéni vállalkozó. Így van, és ezért nem lehet ugye beltag az egyéni vállalkozó. Pontosan, mert hogy akkor kétszer sem nem lehet felelős valamiért. És akkor ehhez képest ott van a Kft., aminek a rövidítése az, hogy korlátolt felelősségű társaság. Itt szűnik meg igazából ugye a magánszemélynek a felelőssége a vállalkozásnak. Részben. Rendben van, megbeszéltük, hogy van betéti társaság és korlátolt felelősségű társaság, mint cégforma, és ezeken belül az adózás, az hogyan különül el? Az adózás az másképp van, a társasági adót kell fizetni alapból. Az olyan, mint a sima SZIA, és van a másik, a kisvállalati adózás, a KIVA, az pedig olyan, mint a kata, csak cégben. Azért a szabályok mások, jóval másabbak, de így lehet egyszerűen ketté venni. Világos, tehát a TAO és adózás, az, ahogy mondtad, lényegében a sima VSZIA-hoz hasonlít jobban, ami azt jelenti, hogy jönnek a bevételek, levonjuk a költségeket, okay, és a KIVA az hogyan néz ki? A KIVA ott ugyanúgy kell könyvelni, mint a TAO-t, viszont a bevallásnál kicsit más. Ott nem fizetek szocfót például, én kivás vagyok, nem fizetek szocfót, fizetek helyette kivát. A szocfó az 13% az SZIA-ba, és a KIVA az pedig 10%. Annyit kell befizetnem negyed évente a bevételem után. De a bérköltségem után, nem a bevétel, hanem a bérköltségem után. Volt 300 000 forint a bérköltségem per hónap, akkor 30 000 forint kivát kellett befizetnem. Na és akkor azt, hogy ezek közül a cégformák, meg adózási formák közül melyiket érdemes kinek választani, szerintem ez már mindenki vakarja a fejét, hogy na vajon, akkor nekem melyik lehet a megfelelő. Szerencsére a következő adásban erről fogunk beszélgetni szintén Zsuzsával.